Motul, a kenőanyagok szakértője 1853 óta. Totálkár erőmérő sorozatunk következő autója ez a Dacia. Méghozzá egy 1000-es benzines turbomotorral, de ha ez még nem volt elég, akkor még gázüzemre is átalakítva. Természetesen gyári rendszerről beszélünk, megpróbáljuk majd mindkét rendszert megmérni, benzinnel, illetve gázzal, mit tud ez az autó. A gázüzemnek a sajátossága, hogy nincs annyi energiatartalma a gáznak. Jellemzően a keverés az precízebb, hiszen már egy légnemű anyagot keverünk össze a levegővel. A hátulütője talán pont az energiatartalomból adódik, hogy a magasabb teljesítmény szinteknél talán nem tudja ugyanazt a csökkent energiatartalma miatt. Igazi előnye lehet a gáznak, hogy az oktánszáma az sokkal nagyobb, 110 körüli az autógáz oktánszáma, ezzel elméletileg magasabb turbónyomást, vagy egy szívómotornál magasabb kompresszió végnyomást érhetnénk el. A rendkívül jó helykínálaton kívül igazából a motorról szól ez az autó. Van egy pici motorja, ami jó fogyasztást ígérhet, de ezen kívül kettős üzemű, tehát gáz és benzinüzemű is. Mennyire játszott ez szerepet a választásban? Teljesen szerepet játszott a választásban. Mikor megtudtam, hogy a következő Dacia generációban nem lesz már kombi kivitel, akkor sürgősen lépnem kellett, és a Magyarországon az utolsó gázos Daciát sikerült megcsiptem. A gázos fogyasztás most városban 7,5 liter gázt igényel 100 kilométeren. Ezt 230 forintos gázzal ki lehet számolni, szerintem igen rentábilissá teszi az üzemeltetését az autónak. Nem mértem még a benzines fogyasztást, a guruk szerint 1:10-hez kell használni benzin-gáz állapotba. Idáig egyszer volt az, hogy 100 kilométert mentem, 1000 kilométerenként 100 kilométert megyek benzinnel, de mikor visszaváltottam gázzal, meglepődtem, hogy alulról mennyivel nyomatékosabb az egész autó, és ugyanilyen gázállásnál mennyivel jobban ugrik az egész autó. Mire elég ez a 100 lóerő? Mai viszonylatban, magyarországi viszonylatban mindenre. Tehát egy normálisan föl lehet venni vele a forgalomritmusát, sőt, ha nagyon tapos az ember, akkor még túl sok is, de autópályán is sehol nem szenved az ember semmilyen hiányt. Annyit lehet észrevenni, hogy gázüzemben kicsit nyersebb a motor hangja, mint benzinüzembe, és alapjáton hallani, hogyha átvált az ember gázüzemre, hogy csattognak egy kicsit a befecskendezők. A befecskendezők, igen. Ennyi különbség. Van-e tipped? Mit fogunk mérni? Meg fogjuk mérni mindkét üzemmódban. Mit tippelsz? Lesz-e különbség a kettő között? Szerintem lesz, mert ugye gázos nagyobb a nyomatéka, de nem annyira erős bele a motor magasabb fordulaton. Szerintem gázosan olyan 90 lóerő körül lesz. Benzinnel szerintem fogja hozni a 100 környéket, mert ugye ez egy elektronikusan beszabályozott lóerő van benne, mert a motor létezik 120-140 lóerővel is, fogja hozni a 100 lóerő környékét. Én is hajlok erre, megkockáztatnám, hogy ez inkább 100 lóerő fölött lesz benzines állapotban, és hát majd meglátjuk, kíváncsi vagyok erre az egészre. Egyébként ugye nyilván kevés kilométer, mennyit mondtál? 1800 kilométer van benne most. Gyakorlatilag új értékű autóról beszélhetünk, úgyhogy nézzük, mit tud ez a 3 hengeres autó a próbavadon. Most átváltjuk a Daciát gázüzemről benzinüzemre. És átállt, meg vagyunk. Vastagabb diagram az a benzines, és a vékonyabb pedig a gázüzem. Mit látunk itt? A nyomatékot nézzük meg először.
Ugye a mérés az 50 km/h-ról indul, és van egy igen erős hirtelen felfutás, majd egy bezuhanás, és ott még egy kis hullámot találunk a görbében, mindkét üzemnél jellemző volt. Nézzük tovább akkor a görbét, 4000 környékén egy csúcsot ér el, 4 és 5000 között egész jól megmarad, majd szépen, ahogy adódik, hullik is le a nyomatékgörbe. A teljesítmény természetesen ezzel összhangban van. Azt látjuk, hogy ahol ez a nyomaték beesés van, ott a teljesítmény majdnem konstans, utána pedig egy enyhe hullámzás van, és nagyjából 5500-nál elérjük a teljesítmény maximumot benzin üzemben. Mit tapasztalunk gázosnál? Hát azt, amit a fizikája megad, magyarul, hogy nagyobb a kompresszió tűrése, az oktánszáma, ezáltal nagyobb nyomásokat, esetleg nagyobb előgyújtást is elvisel a motor. A karakterisztika, az a hullámzás az megmarad, majd pedig amikor már teljesítményre lenne szükségünk, az energiatartalma az LPG-nek kisebb, ugye ez nagyjából propán-butángáz, akkor ott csökken a nyomaték, alacsonyabb, mint a benzinüzemű, és hát ez visszaköszön a teljesítményben. 100 lóerő a gázos teljesítmény, tehát gázzal annyit tud, mint a katalógus adat, viszont a benzinnel, ahogy említettem is, 107 lóerőnél tartunk, ami meg 7%-kal jobb, mint a gyári adat. Attila, mit gondolsz róla? Gázüzemben meglepődtem rajta, hogy hozza a 100 lóerő fölötti értéket ott is, és a nyomatékban is majdnem elér a 170 Nm-t. Én a görbe alapján, ugye én ezt úgy mondanám, hogy ahogy használja az ember, hogy rálép a gázra, fölpörög 2200-ra megint az autó, megijed, elveszi a gáz gyorsan, mert már váltani is kéne, és akkor ott beszakad a görbe, és akkor kezdődik előről. Megmarad az, hogy vagy használod 2500-ig, és akkor igen, tökéletes, mert igen, bődületes nyomatékod van, igen, tehát gyakorlatilag fölszalad 170-re, és igen, valószínűleg ezt érzed benne, igen, nagyon jól megy. Nagyon-nagyon jól megy. És hát nem kell magas fordulaton pörgetni a motort. Köszönöm szépen, hogy elhoztad nekünk ezt a nagyon érdekes autót, mert egyrészt nagyon új, a két üzemmód és a viszonylag kis motor az egy egyedi kombináció. Talán mértünk már ilyen autót, de mindenképpen egyedi autó, hogy gázüzemmel is turbós benzines motort 3 hengerrel mértünk. Köszönöm szépen még egyszer. Én is köszönöm a lehetőséget, hogy elhozhattam az autót. Erőmérő sorozatunk következő autója, ez a Toyota Corolla lesz. Egy T-Sport kivitel, amiben egy 1.8-as, változó vezérlésű, nagyon pörgős motor van. A gyári ígéret 190 lóerő körüli, az autó 15 éves, kíváncsian várjuk, hogy tudja ezt az értéket. Ha kíváncsi vagy, hogy mit tud ez az autó a padon, akkor iratkozz fel a Total Car YouTube csatornájára, és nyomd meg az értesítési ikont.